Nógrád megyer 1800 lelket számláló település Salgótarján és Széchenyi között. A falu fekvése csodálatos, olyan, mintha egy katlanban lenne. Erdőkkel, dombokkal van körülvéve. A dimbes dombos vidék jelentősen meghatározza a község növényvilágát. A falut fenyő, akác és tölgyerdők veszik körül, jó élőhelyet biztosítva az itt élő vadállatoknak. A község már 1292-ben szerepel a korabeli okiratokban. Ekkor a Rátót nemzetség birtoka volt. Nevének utótagja arra utal, hogy egykor a megyer törzsbeliek települése volt. A falunak már 1332-ben római katolikus temploma plébániája volt. A templom az 1775 áprilisában dúló tűzvészben részben megsemmisült, csak a falai maradtak, majd 1776-ban ismét leégett. Az újjáépítés 1794-ben fejeződött be. Községünk egyik ékessége ez a késő barokk stílusban épült római katolikus templom. Említést érdemel még néhány, szintén műemlék jellegű épület, a szerémi Paunc kúria, melyet a szerémi család építetett barokk stílusban a 18. század második felében, ma vegyesbolt, a Topolcsány kúria, mely 1750 körül épült, szintén barokk stílusban, a volt termelőszövetkezet központi irodaépülete, a Luhovic kúria a 18. században épült, az évtizedek során teljesen elvesztette műemlék jellegét, ma a községháza. Az önkormányzat sokrétű intézményhálózatot tart fenn. A 3 csoportos, korszerű óvoda a Forgalmas utcától távol biztosítja a gyermekek napközbeni ellátását. A felújított Mikszáth Kálmán általános iskola 8 osztályában jól felszerelt tantermekben tanulhatnak a diákok. Az iskola épületében kapott helyet az önkormányzat saját fenntartású konyhája. Az idősek otthonában jelenleg 34 rászoruló idős ember talált végleges otthonra. Az intézmény gondoskodik az idősek klubja keretében 35 idős nappali ellátásáról, a házi gondozás megszervezéséről, a családsegítő szolgáltatásról és a szociális étkeztetésről is. A művelődési ház, a községi könyvtár, a sportpálya, a szabadidő hasznos eltöltéséhez nyújt segítséget. Az egészségügyi alapellátásról a házi orvosi és védőnői szolgálat gondoskodik. A helyi pékség naponta friss kenyérrel, pékáruval látja el az itt és a környékben élőket. Működik a faluban gyógyszertár, takarékszövetkezet, postahivatal is. A község teljes infrastruktúrával rendelkezik. Településünk hagyományait ápolja a helyi asszonykórus, amely elsősorban a helyben gyűjtött népdalokból állítja össze műsorát. Községünk méltán büszke szülötteire: Radics István festőművészre, idősebb Mártonka István költőre, Mártonka Gyula festőre, Rácz Béla fafaragóra, Kukucska Ernő dudás és furójásra. Ők sajnos már nincsenek közöttünk. Itt élnek, és rájuk is büszkék vagyunk. Macák Tiborné Mártonka Mária amatőr festőre, Géci Béla gyékényfonóra, Simon József makettkészítőre.